A Janicsert meg a lovat. Állított a... a lovat, a magas lovat ott. Szopas. Oda menjél fel, Jóci. Jóci, ez az... Legyen mozdulat, lássuk. Jó. Jóci, bal oldalt a lovat. Bal oldalt, Jóci. Oda, az a... Az nem lesz Jóci. Dehogy csalnak, De Ádi, a szájába tedd, ne a kalapjába. Szájába tedd. Ez az Jóci. Csorgass bele, Jóci, egy picit. Ez az, Jóci! Ez az, gyönyörű, nagyon jó! Hajrá, Igő! Ennyi! Ez az! Előkapom! Most ülj bele a láncsába! De várjál, azt nem látszik kamerán, ne vedd elő. Várjál, rázumolok. Zoomolok, várjál. Gyere le!